Európa is, mielőtt imádkozunk. Egy szeretett teljes, egy kegyelmi felhívás. Szeretne az Úr Jézus intézni minden jelenlevőhöz. Ha volt már egy nap az életedben, amikor szembesültél az Úr Jézussal, szembesülhettél a te bűneiddel, és megbántad azokat, elhagytad azokat, megsirattad azokat, áldott legyen Isten szent neve, ha volt ilyen nap az életedben. Ha most Isten az ő szent szelleme, szent lelke által, ezen a drága kegyelmi Isten tiszteleten, bemerítési Isten tiszteleten megszólított téged, engedj az Úr szavának. Ma ha az ő szavát halljátok, meg ne keményítsétek a ti szívetekkel. Ime ez az a nap, amit az Úr szerzett nekünk. Örvendjünk ezen a napon. Ha megérintett téged a Szentlélek által, engedj neki. Fáradj ide előre, ameddig egy ének elhangzik, és utána majd fogunk imádkozni. Lehet ez a te lelki születésnapod. Adja kegyelem Istenem, hogy engedj az ő szavának, akik hisznek, megtértek a Szentlélek által, újjászülettek, az Úr Jézus Krisztus példájára engedelmeskedve alámerítkeznek. Legyen ez a nap a te életedben is így, ahogy az Úr Jézus cselekedte, és az előző perceken drága, megmentett testvéreink is. Amen. Sokszor úgy érzem, összehúzódok. Drága testvéreim itt vannak. Halleluja.
Következő alkalomkor bemerítkezni. A szívemben van egy olyan indítatás, hogy még vannak itt olyanok, akiknek megmozdult a szívük. Vannak olyanok, akiket megérintett Isten igéje ezen a napon. Kérdezem, vállalod-e, hogy előre jöjj és mondjad, hogy Úr Jézus, nem akarok téged szégyelni. Te se szégyeltél engem, bűneimet magadra vetted. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Halleluja. Ha van még valaki, jöjjetek ide előre. Ez az első lépés. Mindig az a nehéz, hogy szokták mondani, míg a jég megtörik. Élet és halál között döntesz most. Ott van a szíved, dobó, majdnem a torkodban van. Isten szent szelleme súgja neked, hogy menj. Tegyél egy lépést, a sátán pedig rá akar beszélni, hogy azt a fiatal ember ráérsz még. Ne siess. Kinek engedelmesked el? Melyik hangnak engedelmesked el? Dicsőség az Úrnak. Halleluja. Halleluja. Kérdezem, van-e még valaki? Nem, most várj.